Idézzünk már szellemet. Jó. Gyere szellem, kérlek, szállj meg minket. Szállj meg, szellem, ommá, ommá, Amúgy nem vagyunk hülyék. Egyáltalán nem. A lövésztektől amúgy ide. Söpör mellé. Jó, itt minket bemutattak a lövésztetről. Hóló, majd söpör mellé. Jó, ezek éppen itt verekednek, ezek ilyen nem normálisak. Adri, mit integet? De a segjedem van. Itt a fölner. Tessék! De ne ilyen tisztelőből van. Fúj. Az én vagyok! Amúgy nem normálisak!